Ma 2 hajnövesztő tippel jövök számodra, ami tulajdonképpen 2 csodaszer, arcra, hajra. Ez olyan fantasztikus dolog, amit tulajdonképpen a fodrászok is megirigyelnének, vagy ha tudnák, örülnének neki, hát ha most megtudják. Szóval vágjunk is bele, kezdjük is el. Hoztam egy csomó fontos információt, és ezt ilyen kis csinos kis lapra írtam, úgyhogy ami ma készülni fog, az a rizs lesz a főszereplő, és ezt fogjuk fermentálni. Ebből készül egy paszta, ezt már én fejlesztettem ki, és az eredeti recept az pedig olyan, mint a rózsavíz, de nem rózsavíz, hanem rizsvíz, isteni, finom, narancsos illatú, vagy citrusos. Hát attól függ, hogy milyen citrusfélét rakunk bele. Miért is jó ez, és hogyan hat? Ezt tulajdonképpen Japánban a Yao hölgyek, akik többen, azt hiszem, hogy 3000 éve használják ezt a technikát, őrülük az jellemző, hogyha beírod majd, akkor meglátod, meg be is fogok ide tenni egy képet, eszméletlen hosszú hajuk van, hát nyilván, ahogy egy felnőtt hölgynek már földigérő haja, ében fekete hajuk van, egyenes szálú, ez nyilván egy adottság is, nem tudjuk persze, hogy milyen életvitelt folytatnak, én úgy látom, hogy nagyon sokat mennek, biztos, hogy nem európai módon étkeznek, de ettől függetlenül a hajukat ezzel a speciális, egyszerű, otthon elkészíthető módszerrel ápolják. Tehát a Yao hölgyekről van szó, és ezt a titkot, ezt mi is tudjuk használni. A rizsnek tulajdonképpen tele van ásanyaggal, antioxidánssal, vitaminokkal, és ahogy így leázik róla, kiázik belőle ez a sok minden, majd mindjárt fogom mutatni, hogy készül, akkor, és azt fogjuk utána még először is majd főzni, aztán fermentálni, de majd mindent mutatok részletesen. A folyamat során egyszerűen felsokszorozódnak, nyilván a fermentálás lesz a katalizátor, felsokszorozódnak ezek a hatóanyagok, és mind a haj szerkezetére, a bőrre nagyon jó hatással van, és a hajhagymákra is. Tulajdonképpen a Yao hölgyeknek, 95 éves hölgyeknek sincsen őszhajszáluk, tehát annyira éppen tartja a hajhagymákat, hogy nem fogy ki belőlük a színanyag. Mondom, nyilván ez hozzájárul egyfajta életvitel is, de azt gondolom, hogy azért ebben nagyon sokat tudunk tenni a szépségünkért, az egészségünkért. Már is mutatom, hogy készítjük. Ugye egy részét szárazföldön csináljuk, ami azt jelenti, hogy nem kell főzni, aztán egy kicsit megfőzzük a rizst, utána pedig fermentálni fogjuk. Roppant egyszerű, nyilván kell bele egy picit törődni, meg nyilván kell hozzá a fermentálásnak néhány nap, minimum 3, de érdemes megvárni, és már mutatok is mindent. Tehát szükségünk lesz egy nagy tárra, rizsre, állítólag ez a ragacsos rizs a legjobb, de tulajdonképpen mindegyik fehér rizs jó. Az olajokat és az eszenciákat majd, amikor kihűlt és elkészült, akkor fogjuk használni. Egy ilyen mérőkanálra, vagy ilyen edénykére lesz szükségünk, nyilván vízre. Amit fontos tudni, hogy először lemossuk a rizsről a sok mindent, ami rajta van, ezt a vizet ki fogjuk önteni, és utána fogjuk morzsolgatni a rizst, és akkor megbontjuk a szerkezetét, és akkor így jön ki a mindenféle csodaszer, ami benne van. Nyilván ezt most én itt fogom megmutatni, hogy mossuk a rizst meg fogom mosni itt is, viszont nyilván ez csapvíznél érdemes, illetve hát tisztított víznél érdemes, de ezt még moshatjuk csapvízzel nyugodtan. Én elsőre kis mennyiséget javaslok azért, hogy kipróbáld. Ez egyébként nem csak fényesebb lesz tőle a haj, nem csak egyszerűen a szerkezete egészséges lesz, nem lesz ez a száraz vég, töredezett végű a haj, egyébként én arcra is szoktam használni, hanem a haj növekedést is egyszerűen begyorsítja. Van, akinél nem biztos, de az
általában a legtöbb haj növekedése felgyorsul a havi 1 centiről sokkal többre. Én is azt tapasztaltam, hogy nekem sokkal gyorsabban. Tehát a hajhossz az hamarabb jelentkezett, mint az, hogy elkezdenének a kis babahajak megjelenni, bár hozzáteszem, hogy nem panaszkodhatok, abból is van bőven. Tehát fényesebb lesz, élőbb lesz, egyszerűen fantasztikus lesz a haj. Akinek ez fontos, nyilván az fogja ezt a videót megnézni. Tehát először ez egy nem 1 pohár, hanem fél pohár mérőke, és én most 1 pohárral fogok készíteni. Ezt ugye a rizs az duplája, 3-szorosára megdagad, úgyhogy mivel van már készen, ezért most én csak egy pótló adagot csinálok, és azért mutatom ezt így, hogy itt van benne az 1 adag rizs, ide szórtam bele. Azért mutatom ezt így, mert hogyha elsőre csak kisebb adagot szeretnél csinálni, akkor ne legyen gond. Úgyhogy ezt most itt tulajdonképpen ugyanúgy elő fogom mosni itt ebbe, kicsit megjátszogatom itt az edénybe. Mutatom is, ja, látszik, jó? Tehát itt egy kicsit így jól átjátszogatjuk, tulajdonképpen ezt fogjuk majd csinálni, morzsolgatni fogjuk később, de most még csak így lemossuk róla azt, ami rajta van. Ez tulajdonképpen a külső rétegén, ami az a por, a kosz, meg az ilyesmi, fogjuk leáztatni egy kicsit. Ezt pár percig így egy kicsit csak keverem, tehát itt nem sérül még a szerkezete. Ami most leázik, az tulajdonképpen arra nincs szükségünk. Itt is vagyok, szóval leszűrtem, és úgy néz ki, hogy 2 deci rizshez kell 10 deci víz, ami azt jelenti, hogy ezek lesznek az arányok, majd fogunk narancsot is használni, a narancsnak a héját fogjuk használni, ehhez most 1, de hogyha többet csinálnánk, akkor 2 narancsnak a héját. Majd elmondom azt is, hogy ez miért fontos. Tehát most ugye egy ilyen pohárral használtunk, 10 deci, most mindjárt megnézzük, 10 deci, abból ugye, mivel ezt nem kell lemérni, mert ugye a 10 deci az 1 liter, ugye? Ebben mindig nagyon jó voltam. És akkor a feladat az, hogy ezeket a rizsszemeket, picit leállítom, hogy ezeket a rizsszemeket így elkezdjük dörzsölni, törögetni, ugye ez folyamatosan így meg fog puhulni, és most, ami már kezd kiengedni a levét, az már ugye tényleg egy ilyen füstös, teljes anyagot fogunk kapni. Ezt nem kell túl sokáig csinálni. Szóval, ahogy így ezt csináljuk, akkor a rizsnek a felületét megbontjuk, a szerkezetét is, ahogy így ázik, puhul, és majd ezt a vizet fogjuk megfőzni. Szóval szerintem ez így jó is, ennek nem kell több, lemosom a kezemet, és akkor innentől kezdve 2 fele lehet eljárni. Én már mind a 2 féleképpen csináltam, és most el is fogom mondani mind a 2-t. Ugye jelen pillanatban van egy olyan vízünk, amiben benne van a rizs. Tehát mondtam, 2 féleképpen lehet eljárni. Most azt fogom megcsinálni, amikor leszűröm tehát csak a vizet leszűröm a rizst, és csak a vízzel fogunk dolgozni. De azt is meg lehet csinálni, amiből a paszta lesz, ami szintén jó a hajra is, meg az arcra is. A hajra azt egyszer leöblítjük a hajunkat, és utána felrakjuk, és akkor gyakorlatilag kicsit letusolunk, stb., és utána leöblítjük, és rendesen szokás szerint, jó esetben vegyszermentes samponnal, balzsammal ápoljuk a hajunkat. Tehát abban az esetben, hogyha ilyet szeretnénk csinálni, ilyen rizspasztát, vagy nem is tudom, ilyen ápolókrémet, akkor a rizssel együtt főzzük meg. Az eljárás az, hogy meg kell főzni a vizet ebben a narancs héjjal.
De, hogyha ilyen pasztát szeretnénk, akkor benne marad a rizs is, és az összes többi dolog ugyanúgy lesz. Most én ezt leszűröm, úgyhogy már is el is kezdjük a dolgot. Itt van az edény, ebbe fogom szépen megfőzni. Na, így nem látszik. Itt. Tehát ebbe fogom átszűrni. Ebben az esetben, amikor itt maradt ez a rizs, ezt a rizst szépen fel lehet használni, megfőzzük, és fel lehet használni szokásos, hagyományos módon, ahogy ki hogy szereti a rizst enni. Köretként, főételként, bárhogy. Most ez nem fog bemutatásra kerülni. Így lerázom szépen. Így. Félreteszem, és akkor most jön bele, ez egy narancsnak a héja, ugye ez itt látható a narancs, és ez direkt megtartottam, kibírtam, nagyon ügyes voltam, mert én ezeket rögtön meg szoktam enni, hát ez a vám tulajdonképpen, úgyhogy ha a héjára van szükségünk, sajnos el kell fogyasztanunk a vitamindús, isteni finom, édes narancsot. Most ezt én nem fogom megcsinálni, felteszem a vizet főni. Ez tulajdonképpen fel fog forni, épp hogy forr, úgy fogom egy olyan 10 percig forralni, és hát a 10 percet azt ki kell kevergetni, várni, és akkor utána fogom megmutatni, hogy öntjük bele azt az egészet egy üvegbe, és elrakjuk fermentálódni, majd hozom a végeredményt is. Folytatjuk is, szóval elkészült időközben a rizsvíz, és le is szűrtem, benne vannak a narancs darabok, itt úsznak benne, és most ennek meg kell várni, hogy lehűljön egy jó kézmelegre, és utána lehet belerakni az eszenciákat. Gondolkoztam, hogy melyik eszenciáról beszéljek, hiszen a rizsnek a jótékony hatásairól már beszéltem, és ebbe ugye a narancsról is beszélhetnék, ugye nagyon jó hatással van a borsment, a teafa, a levendula, ezeket mind tehetjük, bármire is szeretnénk használni, hogy most az arcunkra vagy a hajunkra, úgyhogy én a levendulát hoztam ma. A levenduláról szeretnék egy pár fontos szót elmondani, ugye ezek a játékos kártyák a Herbalexikon jóvoltából, amihez találtok itt lent linket, és hogyha beírjátok, hogy életfűszeres a megrendelőmezőbe, akkor kaptok 5% kedvezményt. Szóval a lényeg az, hogy a levendulát hoztam el, hiszen a levendula eszenciát is fogunk belerakni a lehűlt, hogy ne sérüljön meg az eszenciának a szerkezete, ezért maximum 40 fokos hőmérsékletű vízbe tudjuk belerakni. A levendulának a hatása, nyugtató, összehúzó hatása, antihisztamin, az nagyon jó, mert aki hisztamin érzékeny, annak kifejezetten jót tesz a használata, allergiacsökkentő, sejtvéldő, görcsoldó, antidepresszáns, nem véletlen tesszük ugye mindenféle nyugtató, a virágját, meg az olajat különböző helyekre, hogy tudjuk szaglászni. A fájdalomcsillapító, vérnyomáscsökkentő, idegrendszerre hat, hiszen hogyha nyugtat, akkor az idegrendszerünk is nyugszik. Pihentető, szintén ugyanebből az okból kifolyólag antibakteriális, és ez azt is jelenti tehát, hogyha például szappanba, tusfürdőbe rakunk, akkor szintén megint csak antibakteriális lesz. A kötőhártyagyulladásra is nagyon jó, az van ideírva, és a Franciaországban, de tulajdonképpen ugye erről is tudjuk azt, hogy Magyarországtól kezdve mindenhol tud nagyon sok teremni, ez nálunk is teljesen szuper jó a lepkéknek, meg a méhecskéknek is, hisz van levendula, méz is, ugye, isteni finom, hogyha valaki eszik mézet. Én nagyon szeretem az ilyen különlegességeket, ugye nyilván vegán verzióba, agavészirupba, különböző dolgokba ugyanúgy bele lehet rakni, nem pont ugyanaz a hatása. A szív
a szívre hat jól, a szívcsakrát erősíti, és akkor itt van még egy csomó olyan dolog, de ezt is megmutatom, hogy ezen a kártyán például a sebgyógyulást is nagyon elősegíti. Úgyhogy lehet, hogy ez most itt fordítva vannak a dolgok, de én felolvastam, úgyhogy ezt gondoltam felolvasni, és remélem, hogy időközben le is hűlt. Igen, úgy tudjuk ha nincs ilyen mérőkénk, ezt most mindjárt megmutatom, ha nincs ilyen mérőkénk, amivel meg lehet mérni, hogy hány fokos is a víz, pontosan, mivel hogy én nagyon szoktam nyers ételeket nem főzni, hanem készíteni, megalkotni, ezért én nagyon szeretem használni ezeket, mert 40-43 fokos hőmérsékletre melegítek föl valamit, hogyha télen eszem nyers levest, vagy ilyesmit, ugye a meleg hatás akkor is megvan, ám bátor a nyersnek van egyfajta hűtő hatása, de ebben most nem menjünk bele, erről majd később fogunk beszélni. Szóval most beletehetjük a különböző eszenciákat és olajokat. Teljesen jó a hőmérséklete. Ha bele tudjuk tenni a kezünket, akkor az már azt jelenti, hogy tökéletes. Én át fogom önteni most egy üvegbe, ebbe az üvegbe. Megy bele, ugyanúgy megy bele a narancshéj, és úgy fogjuk fermentálni. Jó, tehát így néz ki. Azért szükséges a narancs, vagy bármi, egyébként a Yao hölgyek pomélót használnak, mert a poméló az őshonos náluk, úgyhogy bármilyen citrusnak a héját lehet használni, narancs, citrom, lime, poméló, a grapefruitnak nyilván lesz egyfajta kesernyés, kis, de mindegyiknek, amelyiknek jó intenzív az illata, mindegyiket lehet használni. Úgyhogy én most ugye a narancsot használtam, és most semmilyen, azért szükséges, mert a rizs, ahogy fermentálódik, büdös. Nem lehet másképp mondani, büdössé, szagossá válik, viszont így, hogy beletesszük, és így, ahogy elkészítettük, kifejezetten, mindjárt fogom mutatni a végeredmény. Ja, itt van. Ő a végeredmény. Lehet látni mindjárt mutatom. Tehát ő itt az új. Most csináltuk együtt. És ezre ráírtam, április 6-án kezdtem el csinálni, ő már a hűtőbe tárolódik, mert ugye amennyit felhasználok belőle, annyit leveszek, és egy kifejezetten narancsos illata van, ami azt jelenti, hogy nagyon-nagyon-nagyon jó illata van, és ezt úgy szoktam, elmondom, hogy szoktam én használni, ezt mindjárt lezárjuk. Ugye itt van ez a nagy tál. Hol érdemes csinálni? Hát, hogyha az ember beül a tusolótálcába is lehet csinálni, mármint hogy a tusolókabinba, ha kádat használunk, akkor abba is lehet, illetve a legkényelmesebb egyébként, vagy talán ki kell próbálni kinek mi, hogyha a mosdó fölött használjuk. Tehát van egy ilyen nagy edényünk, elkészült és levettünk mondjuk egy liternyi, most ebből körülbelül egyébként egy liter lenne, mert ugye mondtam, hogy próbáljuk először ki, tehát leszűrtük, abban már nincs benne a narancshéj, és akkor mindjárt hozok egy ilyen edényt. Mondjuk ez nem ez 7 decis, úgyhogy ebből körülbelül 2 fog megtelni vele, nem egészen, és akkor úgy érdemes csinálni, hogy van még egy edény, ez a nagy, és fölé hajol az ember, és a haját szépen így elkezdi mosogatni. Egy idő után ebbe a vízbe szépen, attól függ, hogy milyen hosszú a haja, bele lehet az egészet mártogatni, és egy ilyen kis edénykével szépen 6-szor, 8-szor, 10-szer átmossuk, átöblítjük tulajdonképpen a hajunkat, és egyébként nem tudom, mennyire látszik. Nem tudom, mennyire látszik, hogy mennyire szép, csillogós a hajam. Most tekintsünk el a göndörségtől, azt egy következő videóban mondom el, hogy milyen zseniális, szuperszónikus
hajzselé, hajápoló lehet ugyanígy egyszerűen otthon készíteni, de ez a következő szépségápolós videónak lesz a tartalma. Tehát vissza ehhez, szépen 6-8-szor így átmosogatjuk, ilyen nagyfogú fésűvel átfésüljük a hajunkat, új beggyel megmasszírozzuk, jól megmasszírozzuk, és amikor ez készen van, akkor így ki hogy szereti, felrakjuk konyba, vagy ilyen meg is lehet simán kötni a hajunkat gumival, rá egy ilyen sapit, vagy fóliát, vagy nagyon egyszerűen ki hogy szereti, és egy minimum 20-30 percet úgy vagyunk vele, utána pedig hát a legjobb lenne forrásvízzel, de ugye ez nyilván nem megoldható városi helyzetben. Kezdem a végéről, mindenki számára elérhető a csapvíz, amit felforralunk és visszahűtünk. Ez a legrosszabb, legjobb, hogy úgy mondjam. Én fordított ozmózisos vizet használok, amiben teszek egy kis, amúgy is visszatáplál, de még pluszba teszek egy kis ásványi anyagot csepp formájába, illetve ebbe Jaj, nem raktuk még bele az eszenciákat. Ugye a vízzel jól le fogjuk mosni, ami lehet pívíz, forrásvíz, tisztított víz, és mondom, hogy a csapvíz, vásárolt ásványvíz is jó, hogyha valakinek van otthon. Mindenképpen ezt a csapvizet forraljuk fel. Visszatérek erre, ilyenkor szoktuk beletenni ezeket az eszenciákat. Itt most levendula van, ebből is beleteszek egy 2-3 cseppet. Akkor én most beleteszek plusz egy kis citromolajat, az is nagyon-nagyon jó hatással van. A szezámolajat rakunk bele, ez a kókuszolaja mellett az egyik legjobb a bőrünknek az egyik legjobban, amit fel tud venni olaj. Egyébként én nagyon sokféle szuper jó olajat használok a bőrömre, avokádótól kezdve. Hopszi! Ez például a dióolaj. A dióolaj is nagyon-nagyon jó. Enni is, kenni is, mindenhogy jó. És ő pedig lenmagolaj, vagyis nem lenmag, hanem lenvirágolaj, de a lenmag is nagyon jó az olaja. Úgyhogy ebből is teszünk bele egy kicsit, és szépen ezt lezárjuk, és akkor nem ilyen nagy üvegbe. Szóval azért öntöttem át, mert a fermentálás akkor szakszerű, hogyha nagyon kicsi hely marad az üveg és a tartalom, tehát az üveg teteje és a tartalom között, kvázi egy kicsi oxigénpárna tud csak keletkezni, mert ebben az esetben ez sok lett volna. Úgyhogy így néz most ez ki, ezt le fogjuk zárni, és szépen várunk vele minimum 3 napot, de lehet többet is. Egyébként, ha 3 nap után berakjuk a hűtőbe, ott is fog tovább folytatódni, csak lassabban a folyamat. Ne felejtsd el, hogy ez egy ilyen, amúgy nagyon, nagyon szép az egész krém, egy ilyen, mint egy vanília puding, úgy néz ki, és isteni narancsos illata van, ezt pakolásként fel lehet kenni az arcra, és megszárad, és utána le kell bővízzel mosni. És nyilván a megszokott ilyen hidratáló krémet, amit arcra használunk, azt kell fölvinni rá. De zseniális, nagyon jó, eszméletlen jó, fillérekből kijön, és igen, van vele egy kicsi munka, de nagyon-nagyon tartós, nem kell belőle rengeteg, és egyébként nagyon sok készül el belőle, hogyha így egy adagot így csinálunk. Én a hajamra is kenem meg mindenhova, de nagyon szeretem, ahogy kinéz a hajam. Szóval nyilván a henna is segít neki, nagyon szeretem a hennát használni, de ezek a kenceficék, amiket az ember minden nap így rá tud tenni, és természetes, és nincs benne kemikália, olcsó és egyszerű, na, jó van, befejeztem. Ahogy a Cilla mondaná, taka van.
ne felejtsétek el azt, hogy fel kell iratkozni, hogyha tetszik a videó, meg pici szürke csengő, meg like, meg ilyenek, mert akkor te gyorsan kapod meg ugye hát ezt már minden videóban elmondom, hogy gyorsan kapod meg a videómat, illetve engem meg a YouTube értékelés gyakorlatilag mind a kettőnknek szuper jó, és mit ne felejtsél még el? Ja, hogy egy zseniális dologgal jövök a következő szépítkezős videóba, ami a haj zseléről fog szólni, meg arról, hogy az a dolog is, még nem árulom el azt, hogy miről van szó, de az is ápolja, minden nap tudjuk használni, akár naponta többször is, és akinek van egy kis göndörség a hajába, annak szuper göndör lesz a haja. Szóval egyétek, kenjétek mindent, ami természetes és jó, és Kriszti voltam, és csodás napot! Éljen a tavasz!